Sziasztok, én Gréta vagyok, és itt van velem Grétike. Sziasztok! Ez a Cleverbot első része lesz, és akkor kezdjük is el. Szia! Megkérdezi, mit csinálsz? Hát, Megint ülök. én tőlem megint megkérdezte azt, hogy fiú vagy lány vagy. Az úgy jó. Én meg írom neki, hogy szia, elkezdi, mit csinálsz? Mondom, ülök, és akkor csá. Oké. Sa. Ok. Oké, jó. Bizu. Semmi veled. Semmi. Én írni meg nem tudok. Érd. Mi a kedvenc Oks. hobbit? Tényleg, mi a kedvenc? Megint megkérdeztem, te Oh, fiú. mint. Focizni szeret. Én is. Kitalált karakter legyek, vagy ne? Te tudod, nekem Akkor most is. kitalált karakter leszek. Jó. Ezért igen mondok. Ó, Istenem. Írja, hogy mi a kedvenc, vagy írom neki, mi a kedvenc hobbi. Azt mondja, foci, mondom, nekem is. Azt mondja, hogy mi. Én össze fogok vele veszni, érzem. Semmi. Anyám. Anyám. Mi akkor? Az. Ne idegesíts. Idegesíts fel. Most írtam le, hogy mi a neve. Engem. Írom neki, hogy ne idegesíts fel, azt mondja, hogy kit. Mondom, engem. Azt mondja, nem ismerlek. Ki gondolta volna? Te lány vagy. Értelmes témád nincs. Neked meg mi a bajod van? Hát felidegesítettél. Ismered a Csak Happy annyi. Tree Friends-et? Most már érted? Hely. Írni meg én tudok. Nem. Azt. Megkérdezem, hogy érted? Elkezdi, mit mondom azt. De mit azt? Olvasd vissza, és meg tudod. Pedig én Ne idegesíts. karaktere vagyok. Rudom, te fiú vagy. Rudom. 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 Én is rudom, amúgy. Milyen nyelven beszélsz? Domot. Nem tudja, hogy milyen nyelven beszél. Nem, akkor írd le. Ugye írtam azt, hogy Rudom, te fiú vagy, és mondtam, hogy rosszul írtad a tudomat, és nem. És azt írta, hogy nem, akkor írd le. Haj. Megkérdezem, hogy ki vagy. Azt mondja, hogy ember. Igen Most... vagy nem. És mi igen vagy nem. Jaj. És... Ezt ma mondtad. Jaj. Bocsánat, csatorn. Van egy himnod, és Jó. írsz neki. Jó. És írsz neki, és így néha ilyen reggel mondatokat ír vissza. Elég furcsa. Hát...
elég gáz. Oké. Na Na mindegy, szója. Szója. Szóljál. Szója. Nem ismeri a G&G csatornát a Youtube-on. Mi ez a GNG? Ja, Aj. most esett le. Jó van, na. Ismeret. Princess. Ambarán. Igen, ismer engem. De jó. Az jó, mert De. én vagyok az. Honnan tudjam? Aj, az úgy... Vagyok. Princess. Nem. A legjobb mondat, hogy Jóska vagy. Mi van? Az előbb mondtad, hogy Jóska vagy. Én meg itt vitatkozok vele. Mert hogy... Azt mondja, megkérdezte, hogy mi a neved. Vagy hogy mi az ő neve. Mondom, hát nem tudom, és mondja, hogy de tudom. Dehogy nem. De nem. Pedig ezt mondom. Hány éves vagy? Nem. 13. De igen. Értem. De nem. De igen. De jó tudni. Megkérdezte tőlem, hogy hány éves vagyok, írom neki, hogy 13, érti, hogy, vagy írja, hogy értem. És kérdezem, hogy te? Azt mondja, én is lány vagyok. Cigány vagy. Kritika. Akkor kezdjük újra a beszélgetést már, hogy Nem. Nem vagyok semmi. cigány. Lány. Írom azt neki, hogy nem, és azt mondja, én lány vagyok. Shrek megy a tévébe. De már mondtad, nem. Mm, Nem, te mondtad. Hello. Azon úgyhogy... tudod mi van még? PewDiePie volt. PewDiePie. Ami hangot is ad. Ó. Aj. Clever. Clever volt. Most kérdezek egy fontos kérdést. Igen, az sok. Ismered Princess? Az Váltsunk át angolba. Hát jó sokat fogsz érteni majd. Igen, ismered. Jó. Mert én vagyok Én vagyok bunkó. Nem vagy az. De, az vagyok. Na jó. Oké, köszönöm, hogy megértettél. Váltani rajlak, most hát hogy tényleg, szóval... Látod is, hogy mi van? Te vagy? Hol van? Nem. Elég nem. Ő hol van? Nászútra meg. Nászútra? Kivel? Sekken 2. Kiskoromban mindig azt mondtam, hogy Sekken 2. Sekken 2, Sekken. Itt van a PewDiePot is. Az jó. Nem vagyok meleg. Na akkor szerintem ez ennyi lenne. Tehát
Grőtike? Grőtike? Hogy Na erre mit reagál? Grőtike? igen? De az Szerint- előbb írtad nekem, hogy UFO vagyok, de én nem vagyok UFO. Nem is írtam neked, hogy UFO. De mindegy, sziasztok! Jó, sziasztok!